Sziasztok, így a 14. nap reggelén. Végre süt a nap, jó idő van, óriási a forgalom. Az idő éppen megfelelő arra, hogy meglátogassuk a Gávia és Stelvio várost. Így van. Itt le kell mennünk. Jaj. Azért indexel ennyire mindenki. Igen. Passo Gávia, ott van. Jövünk már. Tíz tornánti. Hopp. Bocs. Keresett itt? Nem tudom. Ó, szűk ez az út. Igen. Tudod, hogy oda felfelé szűk. Igen. Azt hiszem meg lefelé is. Jó sok bringás van ma. Igen. Baszak. Ó, állj már meg, kösz. Mind a kettőnek én álljak meg. Mi? Nekik könnyen. Látom, már a sportautókkal is ide szoktak, eddig azért itt nem voltak ilyenek. Legalábbis korábbról nem emlékszem, hogy itt ekkora forgalom lett volna. Jön valami? Nem. Úgy tűnik. Opsza, ott van, ami történt. Bedugultak. Aha. Ennek is adni kéne helyet, nem? Annak a Suzuki-nak. Mert most jó, hogy a golfos oda bejárt, érted csak. More space. Jó lesz. Vissza nem megyünk le a hegyről. Nem gurulok le tolatva. Ilyen a hágó, baszki. Komoly. Cső. És akkor most nem is engedhetnétek. Hát elengedhettek volna, de nem engednek el. Ó, bemelegedett a motorom is. Hát, nem csodálom. Ilyen szép az a magas tele. Elenged. Ő viszont cugi. Ó, az Olaszországban. És rendes. De ez aztán jó magas csúcs. Ja. Kezd eszembe jutni. Nézd csak oda, hát csak nem ő is kimegy. Ja nem. Szerint. Elengedő is.
Nem baj, az a lényeg, hogy szép idő van. Az igen, az nagyon jó. Elég szar lett volna, de tegnapi esőzésekben felérni. Meg a Stelvio-ra is jó idő lesz, legalább úgy tűnik. Biciklis sem volt ennyi. Szerintem pont ezért egyébként, mert most már jó az út. Lehet. És ha jó az út, akkor ők is tudnak kényelmesebben tekerni itt felfele, nem úgy, hogy kiesik alóluk a kerék, meg ilyenek. És most tényleg sztráda van. Ahhoz képest, ami itt volt mondjuk 3 évvel ezelőtt, vagy 2 évvel ezelőtt, nem tudom hány évvel ezelőtt voltunk itt. Szerintem a Covid előtt. Igen. Nem, mert akkor Covid volt már. Meg pont abban az évben. Szerintem igen. 30-as tábla. Alagút. Ó, és még lámpa sincs benne. Nincs világítás. Ez kemény. A biciklisnek se. Minek az neki? Kutya ott tud benne. Ó, de cuki. Rá kellett volna nyomni gázfröccsöt, hát a kiugrik. No! Né! Ó, nem gonoszkodok. A jószágokat nem ijesztgetjük, csak az embereket. Nem ijesztgetünk mi senkit. Csak viccből mondtam. Jó. Itt ahol nem süt a nap, azért ott aztán igen, hűke van. Igen. Jelent, hogy 3-4 fokot a nap, Igen. nem többet. Jónak tűnik. Itt is van egy kis szikla. Hát igen, ez a csúcs, ez már nagyon szép itt. Itt vagyunk. Tényleg felértünk a csúcsra. Most veszem észre, hogy itt vannak a házikók. Igen. Hol álljunk meg? Hát, valahova tegyük le magunkat. Hát, Eltűnt a faragott malmuta, amit ölelgettem. ott van. Ó, Ott a tábla mögött. nem azt ölelgettem. Egy másikat. Most azt mondom.
Hát akkor go. Csak. A csoda szép gália. Mennyi van abból a világból? Igen. Hát. Szép az ügy. Hát igen, azért vagyok csöndbe. Ja? Nem van. Nem tudom, én szeretek így csöndben nézni. Jártatni a pofámat. Azért ilyenkor elvarázsol ez a táj. Nem azért mondtam, maradjál csöndbe. Hol van akkor? Mondjad. Gondolkodtam, hogy ahol feljöttünk, azon a részen szerintem nem csak az utat csinálták meg, hanem sokkal több ilyen korlátot, meg ilyen útjelzők is kitettek. Igen. Hogy most úgy látszik, hogy költöttek már. Igen, igen, fejlesztettek nagyon sokat. Ezen a környéken. És ott van egy felvonó. Ja, de szerintem... Ott. Hát én láttam egy ilyen kis bódét oda felmenni. A drótkötélpályán. Onnan vettem észre, hogy ott valami mozog. Ja, Sziasztok! és sokan vannak. Nagyon, igen. Jó idő is van, meg szerintem sokat túráznak. Az összes ilyen kis ház szinte tele van. Ja, így ki van adva. A biciklisek fogadjunk előre mennek, bazd meg. Ott van a biciklis piros lámpa. Én elmegyek mellettük, engem nem érdekelnek. Nekem ne nyilákoljon egyik se a távolság miatt. Nem jó, ez nem jó, túl fel van kapva, ezt már el kell kerülni legközelebb innen. Többet nem jövök ide. Szerintem. Nem tudunk eleget, nem? Aha. Nekem ez bőven elég volt, majd egy 10 év múlva visszajövünk, vagy valami. Hát én...
van a kanyarfotós kollégánk. És érkeztünk úgy fent a Stelvio tetejére. Jó nagy a tömeg, mint szokott. Sok motoros kolléga itt átsingózik, valahonnan kerítenünk kéne egy jó helyet. Szerinted ide betolathatok? Mehetünk? Stelvio mester. Túránk 14. napjának reggelén a Gavia hágót látogattuk meg. Ezután újra átmotoroztunk a Stelvio Passon, ahol dél körül hatalmas volt a tömeg. A napzárásaként Andrassy szállásunkat a Gardena Passon és egy útlezárás miatt a Valparola Passon át értük el.
A napi táv körülbelül 280 km volt. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és nézzétek meg a korábbi epizódokat is.